Na csá! Na csá, sziasztok! Hát srácok, visszajöttünk megint. Felébredtünk, és volt réges-régen egy, mely nem tudom, szerintem még idén volt nyáron, hogy belekezdtünk a Hogwarts Legacy-nek a végigjátszásába, itt a Twitch-en, de nem sokáig jutottunk, azt hiszem maximum 2-3 stream volt belőle, és ezt folytatni is szerettem volna, csak az a baj, hogy a vodok, amit ugye a Twitch eltárolt, azt nem egészen töltöttem föl YouTube-ra, mert aki esetleg nem tudná, van VOD csatorna a YouTube-on, amit majd egyszer valamikor élesíteni fogok, hogy akkor a privát dolgokat átrakom nyilvánossá, csak hát szelektálnom kell, meg kicsit szépítgetni, mert egyébként tényleg ilyen 6 évre visszamenőleg, vagy 5 évre visszamenőleg vannak streamek azon a csatornán, de a lényeg az, hogy én ebből a 3 streamből egyetlen egyet tudtam lementeni YouTube-ra, és a másik 2-t egyszerűen elfelejtettem. Viszont így nem akarom folytatni azt a karaktert, amit elkezdtem, mert gyakorlatilag hát kiesik majdnem 3-4 óra játékmenet, és szerintem tök hülyeség lenne. De nem is magyarázkodok tovább, srácok. El tudtunk jutni annó ugye a harmadik házzal, mert ugye kétszer is végigjátszottam már a játékot, a Map Chamberig, és akkor úgy gondoltam, hogy van egy negyedik ház is, a Hollóhát, amivel még nem játszottam, hogy akkor miért ne kezdenénk el azt. Egyetlen egy feltétellel, nem fogunk bolyongni össze-vissza céltalanul, csak is akkor, hogyha keresünk valamilyen feladathoz valamilyen megoldás, mert éppen hülye a Márk és nem érti, de hogy ilyen random chesteket, meg ilyen gyűjthető dolgokat nem fogunk gyűjteni, mert én majdnem 90%-osra az egyik karakterrel már megcsináltam, és hogy értitek. Na, szóval akkor ez lesz a hadi helyzet, és akkor ezt így hivatalosan is kijelentem, hogy ezt viszont folytatni is fogjuk, tehát hogy ezt végig fogjuk tolni, és hogy visszanézhető állapotban fog maradni YouTube-on, egy kicsivel jobb minőségben, mint az eddigi streamvodok. Megpróbálkozunk egy kicsit a minőségre adni, és nem magyar felirattal fogunk játszani sajna, azért, mert nem kompatibilis a mostani frissítéssel a magyarítás, ugye? Mert azóta ugye nyáron jött ki egy frissítés a játékhoz, vagy ilyen nem tudom mikor, és hát jött egy-kettő új menüpont, amit nem sikerült lefordítaniuk, és ilyenkor az nem angolul marad, hanem ilyenkor ilyen krikszkraks betűk vannak helyette, és elég kínai lenne megérteni a dolgokat. Meg hozzáteszem, hogy van egy küldetés, ami ugye csak PS only volt, és hogyha abba belemennék, az nem tudom melyik küldetés, valószínűleg nem a Hollóhátnál van. Na de mindegy, a lényeg az, hogy ha azt most megnéznénk, így magyar felirattal, akkor az hiányos lenne, és csak ilyen krikszkrakszok lennének. Úgyhogy ezek vannak. Gondoltam, hogy erre kell majd várnunk, de hát... Van ilyen. Na! Tehát akkor new karakter. Ha jól emlékszem, nem tudjuk ugye kiválasztani azt, hogy milyen házban legyünk, csak majd a ceremóniát, tehát most még nem. Tehát a történet még mindig ugyanaz, aki esetleg játszunk úgy egyébként a játékkal, mint hogyha valaki most látná először ezt a játékot, és szeretné megismerni, úgyhogy ja, az a lényeg, hogy felvettek minket ugye a Hogwartsbe, és mint 5th year students, tehát mint 5. éves már, és be kell pótolnom gondolom az első 4 évet, valahogy, de a lényeg az, hogy 5. évesként jövünk ide, és szeptember 1-ével.
Eleazar Fick, tehát professzor Fick fog segíteni nekünk a spellcastingba, tehát megtanulni mindent. Mielőtt ugye a sorting ceremónihoz megyünk, ugye? És legyen hapsi karakterünk. Egyelőre ezt a presetet kiválasztjuk, és akkor ezt fogjuk majd finomítgatni. A feje az maradhat így, a skin color. Na, most az nem tudom, hogy milyen legyen. Amúgy szerintem tök jó az, ami alapból van. Jó, legyen ilyen. Ne legyen szemüveg, én azt mondom. Tehát legyen szemüveg nélküli. És na a haja. Na a haja. Nekem egyébként ez nem rossz, de lehet van jobb. Mindjárt kiválasszuk a megfelelőt, ami nekünk jó lesz. Nem fogunk ezzel sokat egyébként pöcsölni, megígérem. Itt végig görgetem, és akkor amelyik a legjobban tetszett, azt kiválasszuk. Ilyenem már volt az első, azt hiszem. Ugye ez volt az alap, amit bedobott. Aha, hát mondjuk ez nem rossz. Egyedi lenne. Mint más lenne ahhoz képest, amit én... Vagy ez is igazából más lenne. És ezek meg már viszont a... hosszabb hajak, a női hajak, ugye? Igen, tehát innentől már a női hajak vannak. Végig. Igen. Igen, mondhatjuk azt is szerintem végig. Ja, na, hát ami nekem tetszett az vagy ez, mert ugye egyébként, nem. Vagy ez, vagy az alap, ami volt, ez. Aha, nem, az előző. Ez jó lesz. Jó, szuper. Hair color. Maradhat olyan, amilyen volt, vagy nézzünk egy feketét. Fekete. Kövi. Complexion. Complexion. Hát legyen 0. Hát ilyen pattanások, meg kiütések, meg mit tudom, micsoda. Igazából ez maradhat így. És akkor valamiféle kis heg, mint Harry Potternek. Amelyik ilyen kis minimalista. Ez jó lesz. Pont beelóg a hajunk. Így, legyen. Miért ne? Van rá lehetőség, hogy legyen. Eye color. Húha. Legyen ilyen barna. Az maradhat. És szerintem egyébként az is maradhat. És mennyivel lenne másabb? Jó ez. Nem összecsapni akarom, de hogy igazából alapvetően nekem ez tetszik. És akkor voice. Na és akkor itt van az, hogyha egy kicsit vékonyabbra vesszük a hangját, akkor robotos lesz. Igen. És hogyha lejjebb. Akkor is. Igen, igen, nagyon szarul sikerült a torzítás a hangnak, de akkor az alap marad. Difficult. Na ez viszont egy érdekes történet, mert nem emlékszem, hogy az előzőt hogy vittük. Tekintve, hogy elég sokszor játszottam már a játékkal, és szerintem simán van benne 200 órám. Nem tudom mennyi, de van. Azt szerintem maradhat a normál. Hardot nem akarom, mert azért nem akarunk itt szenvedni, de easy sem, meg story sem. First name. Oh, elfelejtettem. Legyen... Carlos. Szóval írek CH-val. Vagy csak simán? Na, mindjárt nézzük. Csak simán. Carlos. Akkor nézzünk valami családnevet is.
Nézzünk angol családneveket. Williams, az jó lesz. Carlos Williams lesz. Ugye? Így írják? 2 L-lel? Vagy legyen Carlos Brown. Jó, legyen inkább Brown, az jobb. És hát ugye Wizard. Ennyi. Tehát, hogy gyakorlatilag speedrunoltuk karakterkészítést. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quick. Szóval, hogy ők már találkoztak. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you. Most csak indulnak, ugye? Londonból. Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Nagyon figyeljétek meg ezt a fazont, ezt a szemüveges fazont, mert soha többet nem fogjátok látni. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Amúgy nem tudom, hogy miért néz ilyen furán George. Tök vicces, hogy láthatatlan ugye a nem tudom, hogy micsoda. Ami hajtja. Hát valaki megfigyelte őket. De nem sokról beszéltek egyébként. Epic intro. Ha minden igaz egyébként, remasterelni fogják a játékot. Tök vicces, mert hogy igazából mostani a játék, szinte. De már remasterelni akarják. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. Új. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. Igen, tehát 5. évesként kezdi. Have ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late? Nor have I. Ugye a kora miatt, ugye. Magical skills for 4 years now. The headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Ugye a kobold felkelés idejében játszódik a játék. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam. Ja, és ugye van ez a főkobold úgymond, Ranrock, és hogy ez a csávó onnan tud róla, hogy a Fig professzornak a felesége mondta el neki. Miriam. És ezt adta neki utoljára oda.
I can only assume that she had to get rid of it quickly to keep it safe. Presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. A srác, vagyis hát a karakterünk lát valamilyen szimbólumot, ami világít, de többiek egyébként nem látják. Merlin's beard. How did you... Wait! És ezért ki tudta nyitni. We did. Micsoda fordulat. Tesztrálok vezetik. És valaki meghalt, azért kezdtük el látni a tesztrálokat, mert láttuk, hogy George meghalt. Hopp! Elhopponáltunk. Mielőtt bekapott volna minket a sárkány. Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Kaptunk potion-t, ami gyógyít. És megiszunk egy darabot. És föltölti maxra a HP-nkat. Ez a játék során sajnos nem így fog működni. Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Az a kulcs, amit megfogtunk, az egy zsupsz kulcs volt. Valaki ugye csinálta ezt a zsupsz kulcsot. Azt akarta, hogy ide teleportáljon minket, vagy hát ide hopponáljon. De nem tudjuk, hogy ki készítette ezt a zsupsz kulcsot. Bár nekem egyébként már most a játék elején, hogyha így laikusként hozzáállok, mintha még soha nem játszottam volna a játékkal, és előtte elmondják, hogy Miriamtól kapta ezt a George, amiben egy portkey volt, tehát egy zsupsz kulcs, majd megkérdezi Fick, hogy hát nem tudja, hogy kitől lehetett, vajon kitől lehetett, hát vajon kitől, hogyha Miriam adta neki. Valószínűleg ő készítette. De ezt majd a játék közben kisilibizáljuk, mert lehet, hogy neki is csak adták. How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage traveled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Igazából... Azon gondolkozok, hogy egyébként George mit keresett ott? Tehát, hogy ő is így meglepődött, amikor így odahopponált, hogy jó, hol vagyok, Londonba? Vagy én nem tudom. Rég elfeledett ősi mágiát keresett a Miriam. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey,
but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. Viszont itt azt hiszem van valami. Ja, várjunk csak, nem erre kell jönni, jó. Sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is Szóval Miriam nem tudta, hogy ez az ősi mágia, ez miért tűnt el a világról. Miért tüntették el, miért van titokban tartva. Hát itt van egy ilyen tükörszerű valami. Ez valamilyen bűbáj lehet. És akkor most tanuljuk meg a basic castot. Ami gyakorlatilag egy... Hát én nem is tudom mi lehet. Így valamilyen védekező bűbáj. És a középső klikkel kell akkor kiválasztani ez majd fontos lesz később, amikor többen támadnak ránk. Hogy éppen hova lőjed a spelleket. De föl nem lehet menni, vagy ezt majd pont arra fog vinni. Hát nem tudom, haver. De ezt hamarabb megmondtam volna, mielőtt kimentünk nézelődni, merre kéne menni tovább. Na, hát egy romos kastély. De ezt láttuk onnan is. Ez olyan jól néz ki. Why would someone have built this here? I suspect they valued their... Várjátok egy picit. Azt hiszem ez kell nekünk. Field of View maxra van rakva. Akkor jó. Annyira imádom ezt a sejtelmeskedést, hogy a Zsupsz kulcs az nem hiába hozott ide minket, és így hát persze, hogy nem hiába hozott ide minket. Igen, hogyha van egy objektívünk, és hosszan nyomjuk a V-t, akkor kicsit részletezi, hogy egyébként mit akar a küldetés. Ez egy hasznos dolog. Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Professor, this statue... This may have been his home. Ez elvileg az ő lakása vagy lakóhelye volt. Otthona. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? Megint látunk egy ilyen világító izét, amit csak mi látunk. Most egyenlőre lefutja a maratont Fig professzor, jó? Mondjátok meg, srácok, légy szíves. Miért van az, hogy egy csomó játékban nem tudják megoldani azt, hogy a tükröződés az valóban tükröződés legyen? Itt miért tudták megoldani, még ha erre pár másodpercre is
vagy arról is beszélünk, akkor is tök szépen meg van csinálva. Azon gondolkozok, hogy igen, a lényeg az, hogy ott van valamilyen szoba mögötte, az elvarázsolt fal mögött. És gyakorlatilag most be is jöttünk abba a szobába. Nem tudom, hogy kinek ismerőse ez a hely. Hello? It can't be. Egy bankár goblin. Just a moment. Ooh. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Pontosan. Ez az a bank, ami a Harry Potterben is benne volt az első részben is, meg aztán más részben is. Ahonnan Harry Potter kivette a vagyonát, amit ráhagytak. Vagy micsudi. És ez a zsupszkulcs, ez igazából bank egyik széfjének a kulcsa egyben. Hát valaki azt akarta, hogy menjünk el, találjunk el Gringotti bank bizonyos széféhez. Még az jó kérdés, hogy valójában minket akart, vagy csak valakit, aki érdemes rá. Ez annyira jól meg van csinálva. Még mindig. You'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. Nandura mennyire őrzött bank. You want to take a breath? A what? That waterfall washes away all enchantments. Igen, ami most átmentünk, ilyen függönyön, az egy ilyen biztonsági cucc. Gyakorlatilag az összes bűbájt vagy összes átkot, meg bármit, amit használunk, azt nem tudjuk használni. Tehát gyakorlatilag lefegyverzett minket. Meg ha esetleg mondjuk, mit tudom én, át vagyunk változva bárkivé. Mert ugye van ilyen potion, amit lehet csinálni, hogy átváltoztat téged. Azt is lemossa. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the porky container. Azt mondja, hogy ez a csávó, akivel most találkoztak, Goblinnal, ugyanazt a világító szimbólumot fedezte rajta föl, mint ami a sárkányon is volt, például. Ugye azt a piros világítós emblémát. Mennyire durva, hogy a zenét is úgy csinálták meg, hogy így
ismerős legyen, de nem ugyanaz. Tök durva. Van hasonlóság egyébként. De jó régóta nem. Itt egy láda, ezt viszont fölvesszük. Most már mindegy. Szóval már nagyon régóta nem látogatták meg ezt a széfet. Remélem még ki tudunk menni azért a dobozért, ládáért. Úgy néz ki, nem. Pedig jó lenne. Jó, szuper. Engedi nekünk a játék. És más nincs, ugye? Nem látok más ládát. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you might... The instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Az volt neki ugye megparancsolva, hogyha valakit beengednek ide, akkor rögtön csukja be az ajtót. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio? Yes, a revealing charm. Felfedező bűbáj. Let's see what we're Egy felfedő bűbáj. Ready your wand. És akkor gyakorlatilag így működik a spelleknek a megtanulása. Hasonlít a régi Harry Potter játékokhoz, még ugye a bölcsökköve meg stb. Hogy ugye végig kell rajzolni az egérrel. Csak hát itt egy kicsit ugye, mivel hát alapvetően nem PC-re íródott ez a játék, hanem konzolra először, máshogy működik egy picit, de hasonlóan. És akkor meg is tanultuk a felfedő bűbájt. Revelio. There, I saw something. Úgy bizony. A bit closer and try again. Csillogó, villogó fal. A door. És megint ott van az a szimbólum. That's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. És gyakorlatilag megérintjük, és már is. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end I can't say. Szóval rá esély, hogy ez egy ilyen kis There will be teszt. no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Durva, hogy a játék nincsen minimum fényerőn, és hogy kíváncsi lennék, hogy hogy néz ki minimum fényerőn az ilyen sötétebb részeken. But on the floor. Ilyen a világító valami. What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That's Megváltozott ugye a talaj. What statue? I see some sort of statue, but És mi látunk only egy as a reflection in szobrot, the floor. de csak a tükröződését. De ezt csak mi látjuk, Fig professzor nem. There must be something to that reflection you're seeing. Hát nyilván, de most ezzel mit kell csinálnunk? Ja, a Revelio. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos.
Igen, tehát hogy ahogy a fény mozog körülötte, úgy mozog egyébként a visszatükröződés is. És hogy most megtanítja velünk a Lumoszt, hogy akkor mi próbáljuk meg forgatni. Na. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does Így. follow the light. Tehát követi a fényt. Na igen, viszont ezek valamilyen őrzők. Jó, akkor van egy ilyen védekező bűbájunk is. Protégónk. Nagy bómá nyomja a Fig professzor a csatát. De hát mi még csak ilyeneket tudunk megprotégózni. Illetve tudunk úgy. És akkor gyakorlatilag ilyenkor megbénítjuk az ellenfelet Stupefy-jal. Hát ez gyakorlatilag a peri. Hogyha úgy tetszik. Most nagyon sokszor egyébként megment minket a peri. De ki is tudunk térni előre, hogyha nem szeretnénk használni a Stupefy-t. Igenis, főnök, itt vagyok előtted. Nem hangos a játék, basszus. Ezt meg se néztem. Mert néha egyébként én is megsüketülök. Nehogy az legyen, hogy ti is, úgyhogy egy kicsit nem lehet nem lehet. Ez sajnálatos. És máshogy sem lehet, mondjuk a Windowsban. Csak tudom én lejjebb veszük egy picit. Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Lumos. Használjuk a Lumoszt, ja. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Lumos. Revelio. Van egy láda. Lumos. Ha használunk egy Reveliót, akkor viszont a Lumos nem tudjuk használni. Itt is van egy láda. Ott is van még egy láda. Jó, az ilyen ládákat viszont, ami a közelben van, azt nyilván ki fogjuk nyitni, de most nem fogunk ládákért hajhászni. A játék úgy is adja nekünk a cuccokat, és nem feltétlen kötelező ládázgatni. Itt is megint megváltozott a talaj. Ugyanaz, ez a tükröződős játék. Előbb Revelio. És akkor gyakorlatilag azt mutatja, hogy hova kell. Ah igen, itt is mutatja a csíkot, hogy hova kell. És akkor így. Viszont most egyedül fogunk, igen, szembeszállni. Tehát a középsővel most már mindegy, mert vagy jönnek még. Nem fognak jönni. Egyébként tök vicces, mert csak most mutatja meg a játék, hogy protégózni a Q-val lehet. És hogyha... Ja igen, ha értem.
És aztán, tehát hogy akit megbénítünk, azok extra damage-et kapnak. Tehát így tudjuk kiválasztani a... Hoppá. A caps lockkal, kivel akarunk. De ez végül is csak akkor releváns, hogyha mondjuk boss fight van. Egyébként piszok egyszerű, és szerintem nagyon satisfying a... maga a... hogy mondjam... maga az, hogy tudunk harcolni. Még mindig jönni fognak? Nem. Harcrendszer, ezt a szót kerestem. Szóval szerintem nagyon jól meg van csinálva a harcrendszer a játékban. Ja? Azt hittem töltőképernyőn vagyunk. Ja, itt van az a szimbólum egyébként, amit mindenhol látunk. Gyakorlatilag találtunk egy teleportot. Most arra vagyok kíváncsi, a másik oldalról mit látunk. A másik oldalról igazából csak átlátunk rajta. Itt van két láda. Meg egy merengő. Több láda nincs. No. Ez is a Harry Potterekből ismerős lehet, ugye a merengő. Dumbledore használta valamelyik részben. There you are. How did you? What is this place? I don't know. Mi az, hogy how did you? But I found this floating above that. És mi akkor mit kérdezünk Fick professzortól, hogy ő hogy keveredett ide? Az egy dolog, hogy mi átküzdöttük magunkat a dolgokon, meg teleportáltunk ide. Egy teleporton keresztül, de viszont ő hogy kerül ide? Ő hogy jutott el idáig? Ő milyen úton ment, hogy ide jutott? Az érdekel engem. Ezt még ő kérdezi meg, hogy találtuk ezt a helyet. Na, ő hogy találta? Follow my lead. Szóval gyakorlatilag ez egy kád, amiben hogyha belenézel, mielőtt beleöntesz valamit, vagy miután beleöntesz valamit, akkor látod valakinek az emlékét, aki belehelyezte abba a kis fiolába az emléket. Annak az emlékét látod. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic. Szóval ezt a helyet, ezt alaposan el akarták rejteni ezek a varázslók. Nem akarják, hogy megtalálják ezt a nagyon erős... The witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge.
and the responsibility that accompanies it. Ilyen titkot. We've done all that we can. És hogy viszont csak azt tudja megtalálni, aki érdemes rá, ugye? Tehát mi valószínűleg, mert mi látjuk az ősi mágiát. That's what you're seeing. Nem akarják, hogy valami rossz kezekbe kerüljön, ugye? Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. Nekünk kell rájönnünk, hogy miért tüntették el ezt a ősi mágiát. I don't know, but sir, you shouldn't be in there. I was right. És ugye Renrock. Seems my A reputation precedes me. Renrock a goblin mafiózó. I think no one was ever gonna visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Ajaj. Your next words Ajaj. Ez egy trigger word volt. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. Hát igen. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Na, megvéd minket Fick professzor. Az vajon milyen erő lehet, amit ő használt, így a kezével. Most, hogy ugye támadtunk, vagy hát ugye bűbályokat használt itt ez a Renrock, ezért most feltámadta védelmező. Na most az a kérdés, hogy ez is egy... Na várjatok! Általában a játékokban az szokott lenni, az ilyen hasonló játékokban, hogy van egy boss, akivel az elején meg kell küzdeni, de nem fogunk tudni megküzdeni, hiába próbálkozunk. Most hirtelen nem emlékszem az elejére, hogy itt mi történik. Meg se próbálunk megküzdeni, akkor jó van. Jó, nem menekültünk. Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Egyszerűen hiába Where are we? hiába szólt rá átkokat, nem hatott rá. The locket and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Amúgy ez a tiltott rengeteg volt, ahol most voltunk, nem?
Na, hát köszönöm szépen a figyelmet, hogy itt voltatok velem. Szerintem ez egy nagyon jó játék volt. Aztán legközelebb a következő játék, amit játszani fogunk, az hát majd valószínűleg a Cyberpunk lesz. De hogy is csak vicceltem. Tök egyébként, hogy a vége lenne a játéknak. De nem. Most jön a sorting ceremony. Most válasszák ki, hogy melyik házba kerülünk. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? És most azt mondják, hogy nem. És így elmennénk. Na már vége van. Pont most lett vége. Már rakja is el a Teslek süveget. Az igazgató. Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself. Nem, ő nem az igazgató. The headmaster. Fig, nice of you to join us. Professor The Black. sorting ceremony's over. Ő a headmaster. Complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. Még belefértünk. Na mindenki enne, érted? Már ott valaki eszi is a fél kacsát, érted? Meg oda megyünk, hogy hello! Én még kimaradtam. Professor Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. Na most kíváncsi vagyok, hogy tudunk-e úgy válaszolni a kérdésekre, hogy akkor hollóhátba tudjon bedobni minket. Ha nem, akkor úgy is tudunk választani, de csak próbáljuk meg. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Legyen az I can't wait to start classes. Nem, explore. Ó, nem, a másikat kellett volna. Most mindegy. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. Oh, but you're brave at heart, exceptionally daring, undaunted by the unknown, willing to forge ahead alone when you must. Perhaps you belong in Gryffindor. Ja, ez Gryffindorbe visz rögtön. De akkor different house. És hát hollóhát. Mert ő hiányzik már csak. Szóval azt kellett volna választanunk, hogy alig várjuk már, hogy elkezdjük az iskolát, és akkor jött volna még egy kérdés. De most már mindegy. You belong in Ravenclaw. Juhú! Kékek lettünk. Vagyis mi nem. Most. Kíváncsi vagyok a Ravenclaw-nál még nem voltam, hogy milyen a bejárat a Common Roomnak. Hát ilyen sajátos módon Quidditch ebben az évben nem lesz, mert egy túl veszélyes.
Viszont most már van egy olyan játék, amit ugyanúgy a Portkey Games adott ki, ami ugye csak a Quidditch. Mi nem is ehettünk. Nézd meg, éjesztet, tessék. Első napunk a Hogwartsba, és már éjesztetnek minket. Mondjuk maradt még egy csomó kaja, most elmegyünk, aztán eszegetünk, nem? Innen egy kis kacsamáj, onnan egy kis liba. No. Weasley professzor. Valami felmenője ugye izének, Ronnak. Aha. És mi? Mi a jelszó? I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. Igen. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Who lived longer? The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. Ennyi? Ez a jelszó? Hát ez eddig a legszarabb. Az összes többi tök jó volt. Például a kopogós is tetszett a Hugrabugnál, azt hiszem ott volt. Thank you, Professor Weasley. Hufflepuff. Nem az a Hugrabug? Ja, az jó. Az tetszett, az volt a legjobb a kopogós, amikor hordón kellett kopogni. Na, amúgy ez a kék, ez tök szép. Ez tök szép. Meg kell keresni a Common Room-ot. Föl. Vagy le. Föl. Itt majd egyébként bent a kastélyban lesznek laggok biztos, mert sajnos nincsen jól optimalizálva a játék még mindig. Ismerkedjünk. Kivel ismerkedjünk? Ő ezen mit? Nem. Vele pont nem kell. De. Az mandragóra? Vagy csak egy random növény? Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Ez egy kínos csajszi. Amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Használtuk is, nem csak hogy mondott. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, it seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Mondjuk el neki, hogy... Ja nem lehet. Jó, hát nice talking. Koptassuk le. Köszönöm szépen. Még van 2 ember. Köszönöm szégyen. Nézzük meg akkor... mitet. Ő a izé kukkolós csávó. A csillagász csávó.
Ugye majd fontos lesz később egyébként. Durva, mert más emberekkel találkozol. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy? Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. Don't tell me what to do. I find the stars fascinating. Vagy pedig... Jó. I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. Érdekeljen minket is. Definitely taking astronomy. Vele érdemes jóba lenni. Semmit nem számít, hogy most mit válaszolok, de vele érdemes jóba lenni. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. Segítsen nekünk. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. És akkor már csak Everettel kell. This should be interesting. Na mondd, Everett. One moment. Watch this. What is this? Someone threw a dumb bomb. Bűzbomba. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. A legegyszerűbb válaszokat adjuk szerintem. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm, but pedig az lett volna a másik lehetőség. Na mindegy. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha, I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bong back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Jó, hát... Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. Hogy mit mondtál? Kusoljál, kusoljál? Kibeszélnek már rögtön, érted? Az első napomon. Na. Itt van egy ladikó. Erre nem emlékszem, hogy megcsináltam-e az összeset. Elég szépen oda van rakva. Na mindegy. Jó, menjünk akkor Weasleyhez. Szia! Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. Az ugye a vizsgák. Az OWLs. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary. Egy év alatt kell megcsinálnunk kb. Mindent, amit nekik 4 év alatt kellett. Vagy hát, ja, 5 év alatt. És megkaptuk ugye a könyvet, amiben egy csomó minden mission lesz majd. Meg egy csomó lap, ugye elszóródik, ezeket mind meg kell találni. Ja. Field Guide. Köszönöm. Gyakorlatilag megkaptuk a játéknak a menüjét. És tök jól megcsinálva, szerintem ez is tök jó ötlet volt.
Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Megmutatja nekünk. This way. The guide will give you opportunities to practice your Revelio. And educate yourself about. Itt hallottam valami izét. Aha. De most ezt nem tudom behozni, hello. Mert ugye itt volt egy... Még nem lehet, még nem engedi, de egyébként itt lesz majd egy ilyen lap. Jó, hát no. Common Room bejárata előtt, tehát hogy megjegyezzük, de egyébként nem fogjuk gyűjtögetni. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Nem tudunk futni egyébként? Nem enged Why minket. don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? Revelio. És akkor az ilyen page-eket kell egyébként gyűjtögetni. Kapsz érte XP-t. És ezeket valószínűleg majd gyűjtögetni is fogunk, hogyha éppen találkozunk vele. Nem hagyjuk ott. Mert hogy az XP azért fog kelleni, mivel lesznek bizonyos küldetések, amik megigénylik, hogy bizonyos szintet elérj. Ugye, mert úgy van megírva a játék, hogy hiába csinál meg a küldetéseket, nem biztos, hogy pont eléred azt a szintet, hogy akkor már a következő küldetés is elkezdheted, szóval majd kell csinálni mellékküldetéseket, meg az ilyeneket gyűjtögetni. Úgyhogy ez szerintem egyébként egy tök jó dolog a játékban, mert nem az van, hogy megcsináltál mindent, és egyébként felét nem ismered a pályának. És ugye ez a menü, ha megnyitjuk a Field Guide, és itt vannak a challenges-ek. Ugye itt a Field Guide Pages az, ami sok van. Tehát most egyenlőre 2-t kell megszereznünk, a másikat tudjuk, hogy a Common Room-nak a bejárata előtt van. És akkor nem úgy kell nézni ezt ám, hogy itt akkor 2, akkor itt 3, 4, 5, 6 és ennyi van összesen. Nem, kérem szépen, itt már valami 30 valamennyit kell összegyűjteni, vagy még többet is. Meg hát ezek lokkolt challenge-ek, mert nem csak a Hogwartson belül, hanem kint is kell ilyen lapokat gyűjtögetni, ami még talán nehezebb, mint itt bent. Még találni videó nélkül. Ugye gyakorlatilag ennyi. Akkor ezen kívül még itt találjuk a felszereléseket, és itt vannak is már dolgok, amiket fel tudunk venni, de ezek még nem adnak semmit. Viszont equipeljük. Hát igazából most tudom, hogy kéne equipelni, mert jók vagyunk így. Ha felveszünk egy szemüveget, majd megmutatom. Várjunk csak, compare. Le lehet szedni? Igen, tehát nem ad semmit, tök fölösleges fölvenni most bármelyiket is. De ezek az alapcuccok, amiket kapunk. Nem ad semmit? Ez ugye már rajtunk van. Jó. Illetve a questek is itt vannak. Hogyha untrekkelődik egy, akkor itt megtaláljuk. Igazából ennyi. Ezekkel nem fogunk foglalkozni, ez majd így villogni fog folyton, de nem fogunk bele nézni. Tehát itt volt fönt még egy field page. Csak lehet, hogy mindjárt kérni fogja, hogy forduljak vissza. Úgyhogy gyorsnak kell lennünk. Revelio. Jó. Nem tudom, miért nem enged futni, hogyha közelben vagyunk. Professzor közelébe. Na, mehetünk tovább.
No time to waste. You've classes to attend. Kicsit megijesztettük. Ez mi ez a hang? Aranycikesz hangot hallok. Vannak ilyen challenge-ek, vagy nem is tudom milyen dolgok. Rejtvények. Ezekből egyet megcsinálok. Csak azért, hogy tudjátok, hogy működik. Tök egyszerű, halál egyszerű. Van egy ajtó, és ezen vannak szimbólumok. És azt hiszem úgy működik, hogy ez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stb. Vagy ez a 0. Már nem emlékszem pontosan. De mindig ugyanezek vannak ott. És gyakorlatilag azt kell megnézni, hogy ez mit akar? Vagy hogy volt? Már nem emlékszem. Nem. Jézus. Ja, reveal. Itt van. Összeadni kell. Felső háromszög. Meg alsó háromszögnek az összeget. Tehát 2 darab ilyen szar van. Egy meg, most akkor próbáljuk meg, hogy nullától számítjuk. Hogy 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Az 9. És akkor elvileg a 4 kell nekünk. Tehát 1, 2, 3, nem, bocsánat, 1, 2, 3, 4. Ez milyen jel? Nem is látom. Egy kígyó? A felső háromszög. Nem fogjuk tudni megcsinálni, mert... Ajjajjaj. Mert odáig elmegyünk. Na, nézzük meg azért. Ez kell nekünk. És akkor a másik pedig... 13 meg. 0, 1, 2, 3 az 16. Akkor 5 kell, vagyis 0, 1. Az a lényeg igazából, hogy ugye a hiányzó elemet kell megkeresni. Tehát össze kell adni, hogy 13 meg ez. Ugye ez 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Azt hiszem így van. Vagyis akkor 13 meg ez, vagyis 1, 0, 1, 2, 3. Tehát 13 meg 3 az 16. És ugye ahhoz, hogy 21 legyen, ahhoz kell 5, vagyis akkor az 5-öt kell innen megnézni. Tehát 0, 1, 2, 3, 4, 5, az az 5-ös. És van egy ilyen lefele mutató háromszög, meg fölfele mutató háromszög. A lefele mutató háromszög az, mert ugye lefele mutat. A fölfele mutató háromszög, mert ugye az, mert hogy ez meg fölfele mutat. Értitek? Tehát akkor azt kell kiválasztani itt. Ezt itt. És elvileg ezzel kell kinyitni. Csiribú, csiribá, jól emlékeztem rá. És akkor így gyakorlatilag láda van, vagy néha field pages, ilyen lap is van bent. De nem fogunk ilyeneket csinálni, ha nem szükséges. Csak hogy fun fact megmutattam, hogyha esetleg valaki nem tudja, hogy működnek, akkor itt a válasz rá. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around it. Flue flames. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Meg hoppontok, ugye? Ezek a hoppontok, ezek pont ugyanúgy működnek, mint nem tudom melyik részben a Harry Potterben, amikor a kandallóba belementek, aztán a milyen utca? Melyik az az utca? A Hogsmeade. Most hirtelen nem jut eszembe. Na mindegy. Hogy oda teleportáltak, ugye? Megnyitjuk a mapet. Itt van a Hogwartsnak a mapje. És gyakorlatilag már van is 2 ilyen flue flame-ünk. És
És gyakorlatilag ez egy gyors teleportálás, ami így hasznos dolog ebben a játékban, tekintve, hogy elég nagy a pálya. És ez is egy hatalmas nagy labirintus, ahol most vagyunk. Az elvarázsolt kastély, és meg kell minket így a Central Hallba teleportáljunk. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Mivel Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. És ugye csak közel kell menni egy ilyen flamehez, és akkor onnantól kezdve már oda is tudunk hopponálni. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Akkor vannak ilyen ilyen csillanások, vagy mi ez? Csilingelések. Az azt jelenti, hogy a közelben valahol van egy field page. Egy papírlap, amit fel kell fedni. Köszönjük. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Feladatot fog adni nekünk kint. I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. For now. Speak of the devil, Professor Az emlegetett szamár. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Nagyon érzékeny vagyok a varázslatra. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Na. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable. Nagyon durán kiemeli. Use your field guide. Érted? A field guide. Nagyon kiemelte. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Megcsináljuk ezt a 2 feladatot, aztán vissza kell mennünk érte. Szóval visszatérve a csilingeléshez. Ha ezt halljátok, akkor van a közeletekben egy ilyen. Amiből már ugye 2-t fel is szedtünk. Tehát ami XP-t ad. És akkor valahol ott is van. Még azt is megszerezzük. Itt lent. Na, a többi most már nem érdekel minket. Itt is van olyan feladat. Riveliót ezt mindig tessék használni. Én arra jöttem rá a sok játék után, hogy a Rivelió az mindenre kell. Folyamatosan spamelni kell. Na mondjad, Fig. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Hazudjunk neki? Ne, legyünk őszinték vele. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say,
I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Jó. igen, tudjuk. Szóval ugye a questeket tudjuk trackelni, hát vagy így, vagy pedig ugye tehát vagy térképen ugye rámegyünk ugye az ikonra. Akkor itt gyakorlatilag ugye a sárga színű missionök ugye a fő missionök. De mi nem itt fogjuk használni. Egyelőre. Nem is enged kilépni. Jó, hát akkor tök mindegy. Legyen a... Arms class. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. Szóval kell egy saját pálcát is vennünk majd Ollivandernél. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Jó van. Jó van, akkor Fig Professor. Szóval... kettes szintűek lettünk. Én a questeket fogom használni. És itt fogom trackelni. Mert nekem az így sokkal egyszerűbb. Aztán megyek át a mapre és megnézem, hogy hol van, és hogyha van esetleg mellette Fluflame, akkor rá tudok teleportálni, vagy a közelébe tudok teleportálni. Most hát nincsen, mert sajnos arra még nem jártunk, de fogunk arra járni úgyis, úgyhogy párat fel fogunk fedezni magunktól, és kaptunk valamit. Egy fokkal nagyobb. Na és itt van az, amit kevesen tudnak egyébként, hogy te most átveszed a egy ponttal jobb pólódat. Nem feltétlen kell lesz viselni magadon, mert a skinjét meg tudod változtatni, hogyha csak ráhúzod az egered arra, ami nem szimpatikus, és ott van, hogy F Change Appearance, és akkor meg tudod változtatni arra, amire szeretnéd. Most csak ezek közül tudunk választani, mert hogy egyenlőre egyébként meg szóval ezek közül tudunk választani egyenlőre, mert hogy még ezeket lootoltuk, meg ezek az alap dolgok. Tehát amit te lootolsz, azt ide el is raktározza, és skinként tudod használni majd. Na, de ahogy mondta Professor Weasley is, enough chit-chat. Ez a lila, ez jól nézett ki. A talárt azt egyelőre hagyjuk meg, de egyébként rohadt idegesítő. Azt mondjuk így meg elég hülyén néz ki. Ezeket meg ugye mi kaptuk már. Hát, hogy valami lehet ez jó lesz. Ez jó lesz. Ezek meg nincs is. Ugye?
Így. Azt nézzétek. Nagyon menő. Amúgy el lehet veszni a kastélyban nagyon durván missionök között. Nézelődni, hogy mik hol vannak. Azt jelzi, hogy erre kell menni. Itt van valahol valami. De az a baj, valószínűleg az bent van. Tehát így fedezzük fel az új flémeket. Itt is van erre felé valami. Hoppá! Ettől színes ez a játék. Nem tudom, hogy hol van az, ami most így chillingel. Pont itt van bent egyébként. Fönt valószínűleg. Jó. Vegyünk részt az óránkon. Egy pillanat, srácok. Here. Behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Megkaptuk a könyvet a Joyce-tól. I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. De honnan tudnánk, hogyha még soha nem tanultuk? Na mindegy. Even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Megtanuljuk az Accio-t. Ami ugye az invitó lenne. Csak hát ugye az eredeti nyelvezetben Accio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. Szóval kimegyünk tanulni. És gyakorolni ugye ezt az invitót.
I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Hmm? So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Hmm? Ez a kedvenc tanárom. Eddig. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Tehát magadhoz kell hívni, és minél több pontot elérni. Miért a 4-esbe rakta be? Na mindegy. Oké. Tehát abba kell hagyni ugye a... Még egyszer meg kell nyomni a 4-est, hogy akkor abba hagyja. Hopp, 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 hopp. Oh! Hát ez leesett. Pont a végén. Na ez már jó lesz. És még 50 pontot is kaptunk, akkor a 100 eddig. Very good. Points to Ravenclaw. Well, Yes. There's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Na, szóval most versenyezni fogunk ugye Miss Onai-jal, Nacsai Olivérrel. Yes, sir. Miért? Ja igen, mi vagyunk a kékkel. B-sharp. Ember, az Accio, nem B-sharp, Accio. Ez milyen spellt használ? Csalás. Acciót. Azt mondta, hogy Acciót kell használni. B-sharp. Hallgasd, így kell, hallgasd. Úgy. Oh-oh. Jó, jó, jó. Nem here we go, mondom Accio, milyen here we go. Nézd meg. Ne. Oh. Én is azt mondom, majdnem leütött a pályáról. Jó, azaz. Eddig én állok nyerésre. Nem tudja kimondani az Acciót. Nézd, akkor most tök jó, kiütjük az övét. Ez nem sikerült sajnos, de nyertünk. 20 ponttal. Let us make this a bit more interesting, shall we? Na, zavaró tényezőket kapcsold be. Ő kezd. Oda nézzétek, eregetik a sárkányaikat. Béna! De fennmaradt. Azt tudjátok, hogy mi? Oda Hógrabug, Hollóhát, Gryffindor, meg a másik, amiben a Malfoy járt. Most elmegy, és mehet. Hát ez ugyanúgy sikerült, mint az övé. Nehogy kiüss engem. Hála égnek. Jó, hát akkor ennek most 50 pontnak kéne lennie. Jó, szuper. Még nyerhetünk. Ha csak nem, ő most az 50-esre megy, és mi meg majdnem. Mert ebből nem lesz 50-es.
Ki fog ütni minket? Basszus, majdnem kiütött minket. Tényleg egy hajszál válasz el azt a... Hoppá. Hát most nem én nyertem. Ezt most sajna nem én nyertem. 10 pont hiány. Ugye nem, most nem fog újból kezdődni, hogy nem jött össze az utolsó. És nagyon remélem, hogy nem. Nem, jó, szuper. Rendben. Menjünk tovább a másikra. Másik órára. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Aha. Szóval ő is régi suliból jött, és... Ja. Nem érdekel, több sztori róla. De Ugandából érkezett, ennyit tudunk. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Tanítani fog nekünk valami új spellt. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Értem. Jó. Akkor itt nincs semmi. Vagy hát van, csak nem tudom, hogy hol. Nem itt. Hello. How was your first day coming along? Nem érdekel, Samantha, jó? Te vagy a legunalmasabb ember. And then the werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 70. De várjátok, nem erre kell jönni? The Minister for Magic was Albert Boot. Erre kell jönni. Most egyen lejjebb mentünk elvileg. Vagy nem, még egyen lejjebb, és akkor itt lesz valami. Azt hiszem. Aha. Hát ami útba esik, azt felkapjuk. Az itt van valahol. Fölöttünk vagy alattunk. De hát mi most fölfele megyünk. Na, sötét varázslatok kivédése terem. Ezt tanította egyébként Pitom. Ebben a teremben. Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull.
It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? Szóval most fogjuk megtanulni a Leviószát. One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Gondolom a tollal fogjuk kezdeni, mint a filmben. Levioso. Pontosan. Now, let's try something a little larger. Let us begin with a basic cast. Na, itt kell megtanulni a Leviószát. Rajta. Igen. Szóval nem ér semmit a basic cast, mert ott van körülötte ez a sárga védőburok, ami azt jelenti, hogy egy sárga színű spellel kell rálőni. Jelen esetben a Leviószával, mert a sárga színű spell. Ennyi. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your mark. Ez is ismerős lehet a filmekből. Harry meg Malfoynak a párbaja. Protégót meg basic kezdet. Meg izét kell használni, Leviószát. Ja. Nyomunk egy Stupefy-t. Leviószát. Jöhetsz vissza. Leesett. Akkor nyertem. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Hogy vigyorog a büszkeségtől. And you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Jó van, mert megkeres minket, hogyha kell valamit csinálni. És akkor Szalóval kell, Sebastian Szalóval kell beszélni. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Elismeri azt, hogy... Elismeri, hogy ügyesek voltunk. Hát nem. Elmondjuk neki, hogy egyébként volt már részünk, vagy pedig hazudjunk, hogy még soha nem használtuk harcra a
Már legyünk titokzatosak. In fact, it was. Nem használtuk még soha. Be quiet if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Jó. Exclusive and unsanctioned. Ugye egy gyülekezet, vagy mi? Egy csoport, ahol dueleznek folyamatosan. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, titkos párbaj klub. you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Jó van. Szóval a toronyórának a bejáratánál kell keresni, hogyha akarunk duelezni. És itt van valahol egy láda, azt jelzi a térkép, ami nagy valószínűséggel itt lesz bent. Meg ott van egy field page is. Viszont, aha, ezt nem tudjuk még kinyitni. A field guide page. Azt felszedjük. A Revelio, az mindig kell használni a Reveliót. Itt egyenlőre ennyi van. Jó. Következő a Weasley. Weasley professzor. Oda viszont tudunk hopponálni. Azt hiszem. Vagy nem. Akkor nem. Akkor viszont csak oda gyaloglunk. Meg ha esetleg van itt valahol valami, akkor az jó lenne. Zárva van. Aha, ott van egy field guide page. Meg itt egy hoppont. Egyébként a játékok közül ez az a játék, ahol a legjobban hasonlít a filmben látott kastélyra. A kastély, ugye? Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nem mondjuk el neki. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. Nem mondjuk el neki, hogy igazából mit kerestünk mi ott. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. Most kell elmenni, venni magunknak egy pálcát.
I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Tehát nem egyedül fogunk oda menni. I've noticed you spending time with them. Ja, hát nem Nacsai Olivért fogjuk, nem Nacsai Unait fogjuk, hanem Sebastiant. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand. Egy Rookwood nevezetű valaki, akitől óvakodnunk kell. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Ja, arra vagyok kíváncsi, hogy ez a butterbeer, tehát hogy a vajsör, az amúgy ilyen alkoholtartalmú valami? És milyen íze lehet? Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do. And an exceedingly useful one at that. The mending charm Reparo. Fixes things right up. Makes a broken object good. Mint amit használt Fig professzor az elején, amikor a hidat újraépítette. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. Szóval el kell menni. És ilyen repülő lapokat, ilyeneket kell összegyűjteni. És írja is, ha ezt megcsináljuk, akkor megtanítja nekünk a Reparót. Szuper, és ezt most nem kérem, köszönöm. This is the right area. I wonder where the flying page is. Got it. És az Accióval lehet. És van még egy itt a... Aha, ez lesz az. És gyakorlatilag ennyi volt. Ott pedig van egy ilyen lapocska. Meg még arrébb is, az valószínűleg viszont be kell menni itt. Nem, már egy beszélő béka, vagy ez mi? Na mindegy. De beszélt, az a lényeg. Na itt van. Taníts meg engem. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Dehogy nem. Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. És ott van, megtanultuk a Reparót is. Na, akkor gyakorlatilag most már van mindenünk. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. El kell menni egy ilyen eltörött, lerombolt ilyen szoborhoz. De várjunk csak, mi? Itt? Előttünk? Akkor ez az? De ez szerintem nem a küldetés része.
Ez szerintem csak az, hogy ide jövünk, és így megcsináltuk, és akkor tudjuk, hogy hogy működik. Tehát nem kapunk érte semmit. Jól van. Jól van. Itt még a házon belül könnyű navigálni talán. Viszont ide sincsen hoppont, úgyhogy oda is csak gyalog fogunk menni. Ja. Nem trekkeltük. Várjunk csak, hogyha megnyitjuk ezt, akkor miért nem tudunk kilépni egyből? Aha, másik gombbal kell, szuper. Úgyhogy most egy picit legalább. Itt is van ilyen lap. Ja igen, bocsánat, meg ezeket, ha gyűjtjük, akkor is kapunk XP-t. Viszont ezek csak a izén belül vannak. Roxforton belül. Akkor ezek ugye mellékküldetések. Amiket mi most nem keresünk, de nekünk erre kell menni, lefelé. Ezt a ládát muszáj volt kinyitni. Oké. Imádom az ilyeneket. Itt bent is van valami. Itt is van valami valahol. Itt lent lesz. Itt amúgy nagyon sok, tehát hogy akárhol mész, hallani fogsz ilyeneket, nagyon sok van. Ez például itt van. Az elején nagyon meg lehet szedni magad XP-vel, ha szeretnéd. Viszont itt ide kell, de ez meg logged. Nem, itt is van egy. Meg itt is van egy. Meg balra is van egy, hát. Ott van. Itt ilyen sok van. Itt föntről szól valahol. Följebb. Hát őt nem tudjuk kinyitni még sajnos. Ó, ez volt az. Jó, több nincsen. Ön sincs, úgyhogy visszamegyünk. Ezt sajnos nem tudjuk kinyitni, mert ehhez meg kell tanulni majd egy spellt. Úgyhogy most addig elkezdjük csinálni ezt a küldetést, hogy elmegyünk ugye Hogsmeade-be. Ez hogy van magyarul? Milyen utca az? I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Abszolút. És ugye ez nem az eredeti abszolút.
Tehát ez csak egy másik abszolút, úgymond itt belül. Azt hiszem. De mondjuk azt, hogy ez az abszolút. Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Amúgy nagyon szép tényleg a játék. És azt mondom, hogy szép rendben, de én kíváncsi leszek, hogy hogy néz ki majd a remaster verziója. Ha egyáltalán igazak a hírek. De ha nem, akkor pedig kíváncsi leszek egy folytatásra, vagy egy következő részre a Hogwarts Legacy-ból. Valószínűleg nem Hogwarts Legacy és valami, meg Hogwarts Legacy 2 lesz a neve, hanem teljesen más lesz a neve a játéknak. Én azt tudom elképzelni, hogy Hogwarts és valami más, nem pedig Legacy. Just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Tehát potion alapanyag még hozzá. Már egyet tippelnék egyébként ezére jó. A healing potionre. De azt jelzi is egyébként biztos. Nem, a focus potionhöz kell. Focus potionhöz kell ez az alapanyag. Szóval ugyanúgy, mint a Star Wars Jedi Fallen Ordernek a folytatása sem az volt, hogy Jedi Fallen Order 2, hanem Jedi... Mi volt a neve? Survivor. Vagy Survivor. Aha, arra fele van a... Milyen erdő? A Forbidden Forest. Tiltott rengeteg, bocsánat. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Oda nézzetek. Places to discover. Oh? Opa. Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. Revelio. Nem nézzük meg, hogy van-e a közelben ilyen lap. I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. Ah, ő is látja a Thestralokat. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Be van rúgva. Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise. Be van rúgva. Pumpkin juice, and he's obviously had too much of it. Never seen Mr. Moon in such a state. Hopp. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's Kaptunk moonstone-okat. improve a bit as a caretaker.
Ez majd később kelleni fog. Ez is egy ilyen alapanyag. Rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Hopp, nézzétek, mi van ott? Úgy bizony egy repülőkönyv. Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. Hát ja, ez úgy néz ki, mint a filmben. Az abszolút. Itt is egy csomó, de csomó felfedezés van egyébként. Az abszolúton. Csomó láda, csomó ilyen repülőlap, csomó ilyen lap, ami ugye hiányzik. Minden. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Jó van. Szerezünk akkor egy pálcát. It's Hogsmeade. Meg is mutatja nekünk, hogy hol lehet szerezni. Ezt a 3-at kell, ezt a 4-et kell meglátogatni. Ja. És nekünk ugye a pálca kell most. Ami gyakorlatilag itt van mellettünk. Ollivander, J.P. Pins Potions, Magic Nip, meg a Tomes and Scrolls, ezeket kell most megkeresnünk sorba. Itt egy chest. Ez is ismerős lehet a filmekből. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes, it's about time. Yes, about time? Well, you're our new 5th-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Annyira visszaadja basszus a filmet, nagyon durva. 10.5 inches. You might do. A hangok meg minden tök jó, meg van csinálva egyébként. Well, go ahead, swish. Hát ez nem jött össze. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Okay. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Ez túl erős lesz. Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Annyira látszik, hogy melyiket fogja megkeresni egyébként, vagy megfogni. Ki van emelve. You might be the one. Here. Take it. Akkor lesz a megfelelő pálca. És akkor most gyakorlatilag be tudjuk állítani, hogy hogy nézzen ki. Ez a final rész. Szóval van style. Milyen fából legyen. Ja.
Curious indeed. Hát legyen ilyen színű most. Azt hiszem ilyen volt régebben. Akkor... ja, várjunk csak. Szóval az alakja. Ez jó. Mi van még? Ah, nem, ez jó. Hát... És ez milyen más színben? Ez sem rossz egyébként. Ezek meg olyan... Szóval ez jó. Csak kérdés, hogy... Ilyen vagy ilyen? Legyen ilyen. Következő. Hát azt nem tudom, hogy milyen legyen a fa. Legyen cseresznye. Az, hogy milyen nagy legyen. Jó nagy. Hát legyen ilyen. Kicsit nagyobb, mint a közepes méret. Flexibility. Legyen hard. Na és akkor melyik legyen? Phoenix-tól. Unikornis haj. Amúgy ez semmit nem ér, nem? Jó lesz ez. Phoenix feather. Exceptionally rare. And a core, what do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Na, akkor ez pipa. Van még itt valami? Van. De nem itt, hanem kint. Úgy is van. Akkor el kell mennünk, ott látjátok, hogy mi van? Itt a falon keresztül látom. Arra. Itt meg valaki elaludt. Hosszú volt az éjszaka. Akkor most el kell mennünk szerintem ezen legyünk túl. Toms and Scrolls. Bookshop, itt... Nem nézzük, valamilyen könyves volt. Már emlékszem, hogy mit kell ott csinálni. Bocsánat. Itt is van valami. Valahol itt hallom. Aha. An inquiring mind. Meg itt mögötte vannak ládák még. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here. Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then. Na, őt is Brownnak hívják. Engem is. Carlos Brown. Ő meg Thomas Brown. Még hasonlítunk is egymásra. Lehet, hogy ő az apám. Of course it is not without complexity. But that is where my spellcrafts come in. Stay the course.
And you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I too seen it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. Aha. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station. Igen, tehát itt kell megvásárolni úgymond a blueprintjét az ilyen potion stationöknek, meg stb. Let's have a look. És most például kell vennünk egy kicsi potting table-t, meg egy kicsi potion station-t. És akkor van itt egy csomó minden. Egyetemben el tudjuk adni egyébként ezeket a dolgokat, például ezeket, mert ezek ilyen standard dolgok. Ezek viszont már upgrade-ek, úgyhogy azzal azt fogjuk csinálni, hogy nem az az inventory? Bocsánat. Felvesszük ezeket az újakat. Mert ezek mindig, vagy ezek biztos, hogy upgrade-ek. Tehát, hogy fejleszti a dolgainkat, a statokat. És visszaalakítjuk őket, tehát nem nézünk ki majd hülyén. Nem lehet vissza... Nézzétek, nem is tudtam, hogy lehet ilyet. Melyik volt ez? Nem, ez. Vagy nem. Nem emlékszem, melyik volt. Valószínűleg ez. És... ez is más volt. Szerintem tök mindegy. Itt a cipő az, ami jó. Ennyi. És itt voltak ládák egyébként. Megnézzétek? Itt chillingelt egy lap. Hogy itt volt láda. 2 is. Hát azt még nem fogjuk tudni kinyitni. De ezt igen, és ebbe is van egy... olyan, ami kicsit javít a statokon. Viszont nekem... nem kell sapka. Csak a statot rakja fölre. Illetve, amiket most levettünk, azokat itt el tudjuk adni. Ugye ezek mind rosszabb statú dolgok. És akkor megyünk tovább a következő árushoz. Például ide a Pippinshez, azt hiszem az van közelebb. Hopp. Itt van valami. Ott. Bocsánat, tessék beengedni, köszönöm. Itt is van valami valahol. Ott van. Meg itt is van valami. De az már bent van, nem? Igen, ahhoz be kell menni. Hát most nem fogok bemenni. Kis money. Welcome to J. Pippin's Potions.
Ezt majd eladjuk nála. Szóval jó az a Revelio, például most látom, hogy ott van egy repülő ilyen könyv kint. Más nincs nála. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. Hát persze, már új vagyok. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Meg kell tanulni, a Endurus Potion recipe kell, meg a Vegan World. Nem tudom én mindig a magyar nevét. Éppen azt kerestem. De itt lehet, magát meg lehet venni a Vegan World Potion-t is. Szóval itt volt egy repülő. És akkor már csak egyetlen egy helyre kell mennünk. Ide. A Magic néphez. Ha jól emlékszem. Igen. Ott is van. Meg valamerre arra fele is van valami. Meg itt is van. Arra. Itt van. Tessék, már majdnem 7-es szintűek vagyunk. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Hát itt pedig lehet magvakat vásárolni. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament. Amit majd ugye a potting table-be kell elvetni. And this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Szóval potion alapanyagokat lehet nála kapni, mármint hogy potion alapanyagoknak a vetőmagvait, ami azért jó, hogy nem kell kint a szabadban hajhászni az ilyen alapanyagokért, mint például amit ugye a Focus Potionhöz találtunk, ilyen kis zöld valamit, amit begyűjtöttünk. Azt is lehet termeszteni otthon, és ugye ezekből kell termeszteni. Ez melyik is volt? Ez a... Már nem tudom melyik volt az. Na mindegy.
De most nekünk ez kell. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. És eladjuk nála ezt. Az összes ilyen árusnál le lehet adni a dolgokat. Jó. Meg vagyunk, begyűjtöttük a dolgokat. Ott is van egy repülő. Azaz. Hopp. Jobbra is van egy. Pont ide kell jönnünk. Az itt van bent valószínűleg. Nem, itt van. Meg bent is van. Hát jó, menjünk be. Ó. És van még itt valahol. Itt. Itt sok minden van. Hogsmeade-ben. El lehet időzni. Itt is van egy... Ígérem, befejezem, ez volt az utolsó. Jó, az utolsó előtti, mert itt is van. Túl sok minden van, az a baj. Ilyen gyűjthető hülyeség. I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. Hoppá! Troll támadás. És nézzétek, ugyanaz a piros páncél van rajta, mint a sárkányon volt. Tök vicces, hogy csak most mutatja meg, hogy lehet dodge-olni a játékban. Ugye a ha pirosan világít körülöttem, akkor kell dodge-olni. Ha sárgán, akkor ugye ki lehet protégózni. Leviosa nem is csinál vele semmit. Meg közben Y-nal rá lehet ezeket dobálni. Van még valami? Még ezt is tudjuk. Van még? Még azt is. Miért nyomtam Lumoszt rá?
És kész. És kész. Hoppá! Eltüntettük a föld színéről. Azt a mindenit neki. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? Hogyis ne? Így. Úszta kézzel. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Na, szuper. Szuper. Repair the damage. Na, még jó, hogy megtanultuk a repair-ot. I'll go and see what he wants. Jó, rendben, kösz. Mert még előbb ezeket meg kell csinálnom. Visszaállítani az eredeti állapotukba. Ez nem azért van, hogy... Azért. Itthon is így akarok rendet rakni, sokkal egyszerűbb lenne. Nézzétek, mi van ott térképen szürkével jelezve? Egy Flue Flame. Nincs több? 4/7 elvileg még kell, hogy legyen ilyen. Aha, itt is van. Még valahol van 2, itt is van egy. Meg ott. Azt nézem, hogy amúgy itt van tábla, hogy merre van a GP Pins Potions. Ezt nem is néztem meg soha. Mr. Hill was just singing your praises. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank egy ruhaboltos. Ruhákat gyárt. And not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Szóval itt vannak baszó cuccok, vagy cuccok. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. No. Hát dehogy nem, elfogadjuk. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Persze. Mit kaptunk? Az az ingyenes dolog, amit kaptunk? 5 plusz 5 offense ad. Védelmet. Vagy nem. Támadást. Igen, akkor meg is mutatja, hogy most hogyan kell. Tehát igazából most mutatja meg, hogy ugye itt villog, hogy kaptunk egy újat, és tök vicces, hogy nem is azt fogjuk használni, mert van ennél egy baszóbb cucc. Ez a Dragonic Longcoat, és ő legendary, ez jobb, úgyhogy azt fogjuk felvenni. És viszont akkor itt el tudjuk adni azt, ami egyébként ront a helyzeteken, ami piros. Őt is, meg őt is, és akkor már van 1000 ilyen pengőnk. Meg itt lehet vásárolni, de szerintem tök felesleges. Mert ezeket ami meg lehet találni bárhol. És amúgy sokkal több sebzés nem ad. Na! Köszönjük szépen! Mehetünk, hogyne? Vajsörözni egyet. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. 3 seprű. I
sell even more battle-worthy items, should you be inclined. És így írja is egyébként, hogy visit vendors to sell gear. Viszont azt nem tudom, hogy... már is maradhat ez a talán rajtunk. Hi-ho, Norbi! Hát nem sok minden meg vagyunk. Folytatjuk úgymond izélesen, tehát újból kezdtük a Hogwarts Legacy-t. És akkor most már ezt végig fogjuk tolni. Veled mi a helyzet? Nem lehetne gyorsan menni a... Köszönöm szépen. Ott is van egy repülő. Lap. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. Na, jó kikapcsolódás, Norbi. Take down your distraction. Aha. Itt ez a Rockwood. Erről mondta az egyik tanár, hogy óvakodjunk tőle. Rockwoodtól. Let's go. Azt nézem, hogy észrevett minket a Ranrock. I don't think so. Ranrock. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. Lepaktáltak egymással. I knew I'd seen him somewhere. Ja, és mit keres itt Hogsmeade-be? Nem biztonságos az így. Persze, köszi, jól vagyok. Megy a meló most 1000-rel. Egy sokkal jobb társaságban végre. Úgyhogy ennek örülök. Now, what can I... Oh. Mi jó? There's a face I haven't seen before. Ja. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Na, vendég. Vendégei vagyunk kettő vajsörre. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say. Ezért jár még kettő vajsör. In Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. Ja, tehát észrevettek minket, nem csak azért jöttek ide, hogy jövünk egy kicsit vajsörözni. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. Hoppá. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer. Galleon. Galleonunk van, nem pengőnk. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? Az a baj, mi se tudjuk. Az a baj, mi se tudjuk, hogy ezek mik most így hirtelen. Nézzétek csak, láttátok ott? Ott. Pedig ott volt, esküszöm, hát láttam, mondom. És balról is hallok egyet. De az valószínűleg fönt lesz az emeleten. Oda meg most nem nagyon akarok jönni, majd visszajövünk érte.
I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me Na, why hülyén néz ki Victor Rookwood rajtunk has az you in his a sights. But we can talk szett. later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. Vissza kell menni a common room-unkba. Visszahopponálni. És így gyakoroltatja velünk, hogy amúgy ez is létezik. Már reggel is lett? Azt a... Ez gyors volt. Buggy. Itt egy buggy. Tényleg itt mindenkinek van izéje, nem? Bagolya. De nem, mert valakinek nem bugja van. Csak ilyen állatnak kell lennie, nem? Csináljunk már egy ilyen fotót. Ja, ez nem az. Hogy kell fotót csinálni? Mert most már lehet ilyet. K. Igen, azaz. Amúgy tényleg így van. Én mozog. Közben. Ez csak azért kell toggle UI, hogy legyen majd egy... miért nincsen... Miért van csukva a szeme? Jó lesz így? Mert ugye kell egy indexkép is nekünk majd. Köszönöm szépen. És innen hogy tudok kilépni? Hosszan ez eszkip. Jó. Vannak OLF posztok is. Magoly posta. Amit az O-val kell megnyitni, csak hát valamiért azt mondja, hogy így nyissuk meg. Fiktől kaptunk valamit, hogy találkozzunk. ...120 lépésre. Szerintem az simán legyalogoljuk. Lefele? Lefele. Itt mi van? Köszönöm szépen a követést. Kicsit megijedtem hirtelen, olyan rég hallottam ezt a hangot, hogy befostam. Csak egy másik embernek a helye van itt. Mindenkinek más ajtaja van, amúgy. Nem, ez a WC. Itt van valami. Hát szar sem. Szó szerint. Az meg le van lokkolva, mi? Level 3. Hát jó. De várjunk csak, most nekünk azt jelzi, hogy errefele kell menni. Akkor viszont nem errefele kell menni, mert errefele nem tudunk. Pont, hogy fölfele kell menni. Azt hiszem, úgy egyértelműbben jelezhette volna. Nagyon hülyén működik ez a minimap. Na, szuper. You can't imagine how inconvenient travel was before Ilyen rossz felé indultunk el. De viszont ezt a ládát, ha megnézzük, hogy abban mi lehet. Valószínűleg valami ruha. Ezek a fények, hogy kimész a fényre, és megvakulsz. Itt van valami. Ez mögött van. Nem tudom, hogy kell oda. Úgy arra. Nem érdekes.
Ide ki tudtunk volna, nem tudtunk volna kihopponálni. De viszont itt van a hoppont. Alattunk van a hoppont. Akkor az nem ide. Igen, ott alattunk. Ne, és akkor is felfele, ugye? Igen. Jó, itt már be tudom tájolni magamat. Másik szányban van. Na most már tudunk ide is hopponálni. És itt elvileg, hali-hali. Elvileg, hogyha most majd ide fel tudunk jönni. Jézusom, de megijedtem. Neki mentem egy vázának és eltörtem. Láda van. Azt hittem, hogy itt is lesz valamilyen field guide page vagy valami. De csak ez van. Na csá. Jöttem, ahogy mondtad. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. Ugyanazt, mint amit a sárkány. Dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in... Miatta jött ide. Aha, tehát miattunk jött ide. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Hát ja, igen. They're after the locket. Nyilvánvalóan azt keresik. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. Amit csak mi látunk. Gondolom. Ez a térkép ez hasonló, mint ami a filmben van, ahol mutatja az embereket. If our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit, before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Akkor el kell mennünk még tanulni. Professzor Hecat, akkor az a izé, nem? Sötét varázslatok kivédése. Hú, köszönöm szépen, nagyon jó. Szerintem egyszerűbb, ha oda gyaloglunk, várjunk csak, így. És akkor hova kell mennünk, Jézusom? Az... talán ez közelebb van. Igen, itt közelebb van. Itt issza a teáját. Ez még szürcsölget. Nem lehet kiverni a kezéből? Elrakta. És most elő fog venni egy újat? Most elővett egy újat, de honnan? Értem. Jó, elővarázsolta. Durrai közben mennek a pletykák. Nem. Idegesítő a hangod, úgyhogy nem fogok segíteni neked.
Hello, Hekit. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs. Ez egy jó spell. Kb. Addig fogjuk használni, míg meg nem tanuljuk a másikat, ami jobb. Versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Szóval nem fogja megtanítani velünk. Előbb menjünk el és valamit csináljunk meg. És utána megtanítja velünk az Incendiót. Jó. Ezt még megcsináljuk, srácok. Aztán holnap folytatjuk. Mennyire van messze egyébként ez a 127 lépés? Jó, hát menjünk gyalog. Az a baj, nem tudom, hogy ott van-e hoppont, és így gyorsabbnak látom most. Látjátok azt ott? Az a bagyoknak a tornya. Majd oda is el fogunk menni. Hopp, láttátok? Oda néz! Oh. As long as for only one time per week, I can plunge the boys' lavatory. Not for the meek. These peas will make me late. Ez a WC-ből jött ki? Fúj. But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges be handsome indeed, or I'd fire up the cannon, and so she agreed. Szegény. Szivatja. Na jó. Itt is van egy olyan. Tök jó. Azért eléggé a szádba adja a játék, hogy hol vannak az ilyen dolgok. Meg itt hallottam még egyet. Itt van. Itt erre is van egy, de nekünk nem erre kell menni, úgyhogy most ezt hagyjuk. Ez azt hiszem Levioszával kell. Igen, jó. Gondolkoztam, hogy az Incendio kell hozzá. Aha. De várjunk már csak, hello. Le van lakatolva a főküldetés, tehát mi azt még nem tudjuk megcsinálni? Azt hiszem a jé. De elvileg ezt kell csinálnunk. Ez egy másik. Ez egy másik, jó. 2 kört kell nyelnünk itt a Crossed Ones-ba. Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for Crossed Ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Hát persze, legyőztük őt duelbe. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does Crossed Ones work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Persze, hogy. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in Crossed Ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Ahogy tök jól visszaadja ezt az érzést, hogy milyen élmény lehet itt tanulni.
regret signing up. Igen? Azt csak hiszed. Jó, tehát akkor a színeket kell figyelni. De hát jelenleg nekünk még csak 2 szín van. Hoppá. A Stupefy-jal visszaküldjük neki, vagy hát majd, hogyha nyomunk rá most egy Leviószát. Nem Reaperot akartam nyomni. Nagyon rossz helyen vannak a dolgok. Ne, ez nem jól sikerült. Ne! Miért? Na jó, most ebből elegem van. Így. Szóval. Ő. Lumos és a végén a Ripero. Na, sokkal jobb. Sokkal jobb így. De tudom, hogy mi hol van. Van több slot, ha jól tudom, csinálj külön egy harci. Igen. Tudom. Csak még nem lehet, mert ahhoz el kell menni a... Mit kell csinálni, már emlékszem. Valamit kell csinálni, hogy gearing slotot kapjunk. Vagy nem gear slot, az a másik. Tudom, Norbi. Ez a 5. végigjátszás a játékban. Úgyhogy... Csak hát így streamben nem nagyon játszottam vele, vagy nem játszottam végig, úgyhogy azért gondoltam, hogy akkor legyen egy olyan is. Kell még egy kör vele. És én mindig tud újat mutatni a játék egyébként. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Yep. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them. És még ezen kívül kell valamit csinálni. Valószínűleg ugyanitt. Csak ez most, hát igen, a kombó. Jó. És akkor most jön a keverés a 2-nek. Hoppá. Menj vissza. Nem tölt be. Még egyszer. Az a baj, hogy tölt. Megvárjuk. Jó. És még egyet is rádobtunk. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Köszönöm, szégyen. Már csak egy valamit kell nála csinálnom, ugye? Nem. Viszont még lehet nála praktiszolni. Bármikor. Meg kell is majd. De még kell még egy, igen. Jó. Mert ugye most jön a másik. Következő duel. Hát persze. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Legyen Sebastian Szaló. Yes. Ne Nacsai Olivér. Nacsai Olivért nem szeretjük. Ready to get thrashed? Apologies in advance. Ez nem fog érdekelni. Aj, basszus.
Nem találtál a Levioso? Jaj. Az kivégezve, most jössz te. Már csak ő maradt? Már csak ő maradt. Most előtt, tudjátok mi jutott eszembe? Hogy miért nincs multiplayer a játékban. Tök jól el lehetne duelezni amúgy. Vagy mit tudom én, 8v8, és akkor ez tök jól néz ki, hogy így egymásnak mennek az emberek. Nagyon kár, hogy nincsen multiplayer. Jó, és akkor most visszamegyünk Professzor Hacketthez, megtanuljuk az Incendiary-ot, és akkor majd folytatjuk a... Ez egy másik spell kell majd. Olyan fura, hogy még nincsen broomstick. Jaj. Nyomogatom a tabot, hogy elrepüljek aztán. Itt vagyok. SSD-n csak is, nincs is HDD a gépemben, mert kivettük. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor? Yes. I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. És ott van. Mondom, ez az egy spell, amit használni fogunk addig, amíg meg nem kapjuk a jobbat. És akkor, hát ami most jelen pillanat nekünk nem kell, az valószínűleg a Ripero. Most azt fogjuk lecserélni. Csinálunk egy ilyet. És de egyébként ezek már nem. Még nem lehet használni. Szuper. Egy pillanat és már is folytatjuk.
Az messze van? Nem, nincsen messze. És várjunk, csak ő kérte az, hogy ja, folytassam ugye azért az órákat, aztán jöjjek vissza. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. Szóval most kell So, shall we proceed? lemenni a library-be. I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. Akkor elnapoljuk. I think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Bekeményített az igazgató bácsi. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor, we have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Sebastiannal kell majd lemennünk a könyvtárba. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll... Vagy mi? Akkor nem is Fig mondta. Aha. Hanem Sebastian mondta, hogy menjünk. Már nem emlékszem. Hello. Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's Elmondjuk neki. attention. What was that all about? Nem mondjuk el neki. I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. Ja, jó, tehát akkor a Fig kérte. Csak mi tudjuk, hogy Sebastian ilyen kis uncut. Úgyhogy megkérjük, hogy menjünk. You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell... Tonight. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Ja, hogy már... Jó, értem, tehát már itt is vagyunk. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light. Just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. No. És be is rakjuk akkor a... nem tudom, hogy hova. Hát igazából most itt nem nagyon kell semmit használnunk, szóval bárhova. Legyen
Lumoszt kell majd használnunk? Gondolkozok. Szerintem nem. Szerintem nem kell használnunk a Lumoszt. Eltereljük a figyelmét. Jaj! Jaj! Nem ezt akartam nyomni. Nem ezt akartam nyomni, véletlenül megnyomtam a kontrollt. Ugye nem kell még egyszer megtanulni, nem kell még egyszer megtanulnunk. Elküldjük oda. És ő el is ment oda. Igen, mert a képek amúgy látnak minket. Oda kell bemenni valahogy. Ez csak úgy lehet, hogyha elküldjük őket oda. Úgy, és a másikat is el kéne valahogy oda küldeni. Behind the bookcase. Yeah. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? Nem, nem látom. Oda kell elmenni, mert ott van valami kulcs. Jó van, szóval ő csak elterelje a figyelmét, mi meg oda otthonunk. You distract, I get the key. Understood? I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Igen, és most hol vagy? Csinált valamit a könyvekkel, de hát... Erre fog jönni. Nem, arra. Szuper. Hogy is van. És megyünk tovább, nehogy észrevegyen. Erre fogsz jönni? Nem. Jó, szuper. That wasn't so difficult after all. How to find that book? Ehhez kellett a kulcs. És nem ezt a könyvet keressük? Oh, that one's charmed to look more useful than it is. Oh. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ez nem az a könyv. Ami most mutatja, hogy hogyan kell elterelni a figyelmét. Ghost, don't let her see you. Hú, az a baj, Norbi, hogy ehhez nem értek. Azt tudom, hogy minél nagyobb, annál jobb. Mindig így választottam SSD-ket, meg HDD-ket, hogy minél nagyobb a szám, annál jobb. Én egyébként ezért ezt tudom ajánlani a Western Digitalnak a Black M2-es SSD-jét. De egyébként, hogyha nem feltétlen szeretnél M2-es, szerintem az se baj. Annyi, hogy kevesebb helyet foglal, meg kicsivel gyorsabb. Akkor a sima SSD-jét is tudom ajánlani a Western Digitalnak. Amit semmiféleképp ne vegyél, az a Kingston. Soha ne vegyél Kingston SSD-t. Mert én megszívtam. Nekem most az van bent M2-es Kingston SSD-m, és tök olcsó volt meg minden, tehát ilyen 30 000 forintért 2 terabájt, és így jó lesz az, tudod. Fél év után, vagy 1 év után jelentkeztek a problémák, mert olyan szinten belassult, és folyamatosan csinálja ilyet, hogy a random 100%-on pörög. Meg úgy érte, hogy 100% kihasználtságot jelez. És mostanában meg nagyon durán csinálja ezt, hogy bekapcsolom a gépet, és így csomó ideig 100%. És így nem tudsz mit csinálni, mert laggol, tehát megnyitod a böngészőt, és így vársz.
És így nem tud semmit csinálni, mert akad. Mintha egy régi szar HDD lenne a gépbe, vagy nem tudom. Úgyhogy óvatosan a Kingston SSD-kkel. Én inkább Western Digitált vennék, hogyha olcsó megoldásba gondolkozol. Ők is már azt hiszem ilyen 20 000-ért lehet venni 1 terabájtot, vagy még talán olcsóbb is most, mert most lejjebb fognak menni az árak. Jó. Arrébb is tudnám menni, mondjuk oda. Mert hogy így hamar észre fog venni. Hol lehetne? Pont a másik oldalra kéne, nem? Nem tudom. Az biztos, hogy először oda. Hoppá. Aha, szépen lassan. Remélem, hogy oda fog menni. Köszönöm. Ez most csak szerencse volt. Ez most csak a szerencsém múlt. So what is it you've been looking for? Ja, már nem kell. To help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows Revelio. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help out? Amúgy itt is van egy ilyen könyv. We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. Helyes, Norbi. Én is így csináltam, csak aztán kidobtam a HDD-t, mert nem volt hely a gépbe. Na, viszont most már, mivel van ilyen spellünk, ki tudjuk nyitni ezeket a fajta ládákat. Itt arrébb megyünk, hogy ne lásson. Csak az a baj, nem tudok futni, mert Sebastiannal vagyok. Ezeket a ládákat így kell kinyitni. Jól van. És itt van. Vagy nem ez? Akkor nem ez. Akkor ott van, ahol mutatja. Jaj, meg vannak ezek a fajta izék. Most ezt tudjuk kollektálni már, nem? Még nem engedi kollektálni? Szomorú vagyok. Leviosa. Revelio. Who have we here? Sebastian Suller and his new little friend. Ez a tag jött ki a WC-ből, nem? Exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Beárul minket, hogy itt lent vagyunk. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way. El akarja vinni abba a 7 Sebastian. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Kell használni a Riperót, basszus. Reparo. Hogy volt? Ez volt itt. Majd mindjárt csinálunk magunknak slotot, csak nem tudom már, hogy kell, már nem emlékszem hirtelen. De úgyis mutatni fogja.
Of course, traces of ancient magic. Itt is ott van az az ősi mágia. Viszont itt meg van egy láda. That's it. Imádom az ilyen sejtelmes dolgokat. Ó, igen. Ezeket fel is vesszük. Itt, hát nem tudom, hogy melyik shortcut a gear. Meg kaptunk egy ilyet, aminek semmi értelme nincs, de ott van. Hát ez nem tud többet, viszont ehhez még kevesek vagyunk. Hogy nézünk ki? Ki is lóg. De, hello. Ez most nem érdekel. Ez itt maradt nekünk. Ez mióta maradt itt egyébként? Na mindegy, majd eltűnik egyszer csak. Mert hogy most nem látok egy csomó mindent. Hát nem tudom. Marad akkor ez. Viszont ezt megváltoztatjuk valami másra, ami jobban néz ki tényleg. Mert ez borzasztó. Egyébként ez nem olyan rossz. Aztán most el fog tűnni, mert a töltőképernyők vagy tüntetik el az ilyen beragadott. Jó, szuper. Most már nincs ott. Itt egy láda. Oda viszont hogy tudunk lejutni? Már nem emlékszem. Valahogy igen. Ja. Felhozza nekünk. Na. Not surprising. Cards at the ready. Na gyertek ide. Accio. Levioso. Protego. Stupefy. Incendio. Accio. Levioso. Incendio. Accio. Protego. Stupefy. Levioso. Stupefy. Imádom egyébként, annyira satisfying. Nem ért el odáig. Levioso nem működik ezeken a Centric-en. Ugye? De működik. Ja, 10 plusz hit kell. Jó, igen, hát most már így láttuk, mert használtuk. Na még. Gyertek. Várjatok. Ne! Nem ezt akartam. Ide akartam akiózni. És akkor hagyd essen le, nem esett le.
Le lehet menni oda. Igen, mert ott van egy láda. Jó, ő már leesik elvileg. Szuper. Tehát lehet menni a ládáért. És van még itt valami? Nincs elvileg, csak ami ott van. Az meg nem tudom, hogy micsoda, mindjárt megnézzük. Hoppá. Ja, az csak a kinyitója, hogy akkor vissza tud menni, nem? Igen. És arra vezet, jól van. This must be the way forward, but to where? Revelio. Itt egy láda, máshol nincs. Ide nem tudok leugrani, csak akkor, ha ez, ugye? Aha. Akkor hogy kell? Vagy most kell még egyszer? Aha. Aha, értem. Jó. De viszont vissza-vissza tudunk menni. Akkor most előre. Nearly there. Best keep my wits about me. Szuper. Jók vagyunk. Szerezzük a cuccokat, szerezzük a gallonokat, a leonokat, és most már megint harc. Ezt nem tudom, miért csináltam. Most egyelőre ez nem is kell nekünk már. Az majdnem lecsúszott. Viszont minket meg majdnem lelöktek. Az is leesett. Ez tetszett. Van még? Nincs több. Még egy merengő? Ez nem merengő. Jó, azt hittem. Csak egy könyv. De az egy merengő. Most tudunk belenézni. Szegényebb sorsú emberek.
segít nekik. Ja, ez a csajnak az emléke volt. Isidorának. Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood. Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. Ő is 5 évesként kezd, mint mi. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? Tehát ő is látta az ősi mágiát. Ugyanúgy, mint mi. To wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed. Szóval rossz kezekbe pusztítást is okozhat ez az ősi mágia. Sebastian. Sneaking in the restricted section again. Ja, azt hittem, hogy minket kaptak el, de nem. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. Hoppá. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Nem mondja el neki. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Uncle? Szóval nagybátyja a headmaster? Vagy mi csudi? És itt van valami, ami kell nekünk? Hoppá. Van végül is egy láda. Meg ha. Ott van valami. Csak az a baj, hogy az most ott valahol repked. Ott van. Meg innen hallom valahol a...
csörgést. Lehet fönt van egy szinttel. Följebb. Igen, itt van. Jó, ennyi. Megyünk a professzor Fickhez. Megnézzük, hogy oda van-e. Biztos, hogy van, mert sokszor jártunk már arra. Full Flame. Mindjárt megnézzük, hogy a spell slotot hogy lehet kinyitni. Arra tényleg nem emlékszem, hogy ezt venni kell? Lehet, hogy venni kell valamelyik árusnál. Mit keres itt? Sár professzor. Makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. Ja, nem mondod, hogy előbb itt voltam előtte. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted Persze. section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. És van egy kitépett oldal benne. Oh dear. Nem is csak egy. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Hát Ryan Rock valószínűleg, tehát hogy ő lopta el. To study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Jó. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Növénytant is kell tanulnunk, majd akkor meg valami mást. Most valószínűleg azzal fognak jönni. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. És 10-es szintűek is lettünk, tessék. Na, megnézzük, hogy hogyan lehet... Kaptunk valamit egyébként. Herbology. Most egyelőre nem, majd nyilván el fogunk menni, és meg is nézzük akkor az Old Postba. Ezt valószínűleg automatikusan olvassa. Ez a dueling, de most a izét kaptuk, nem? Nem. Most mit kaptunk? Amit átskippeltem. Ja, ezt kaptuk. Szóval... ezeket hogy kell? Ha tippem lehet... Nem Nagy Saionájjal kell valamit csinálni? És ő...
fogja unlockoltatni majd? Vagy Hogsmeade... Ó, basszus. Most erre fog kötelezni. Jó, köszönöm. Most vissza akarok menni, és Hogsmeade. Have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then Expelliarmus, lefegyverző búbáj. De én most nem ezt akarom csinálni. Én most el akarok menni Hogsmeade-be, és megnézni, hogy itt van-e olyan, ahol lehet unlockoltatni több izét. Valószínűleg nem. Valószínűleg azt nem itt lehet. Hanem majd a játék, ahogy... Ja. Na melyikkel folytassuk tovább? Mert hogy van nekünk... legyen Herbology. Vagy tanuljunk spellt. Ja, de ezeket meg kell csinálni előbb. Szóval enemy attackkal dodge-olni kell 10-szer. És Incendiót kell 5-ször használni ellenségre. Valószínűleg itt fogjuk tudni hasznosítani ezeket. Szóval akkor ezzel megyünk tovább. Tehát itt biztos, hogy lesz pár baj majd. Vagy mi az? Verekedés meg stb. Viszont ahhoz viszont ki kell mennünk. És ott viszont nincsen ugye hoppont. De megnézzük, hogy itt a kijáratnál van-e. Arra fele kell menni. Igen, itt van a kijáratnál egy. Az a baj. Még nem tudunk repülni. Ez a nagyobb baj. Mert még nincsen. Nem tanultunk megrepülni. Gondolom addig nem lehet venni, vásárolni. Nézzük meg. Ezután megnézzük, hogy lehet-e vásárolni, de szerintem nem. This looks intriguing. Na itt vár minket Nacsa Oliver. It is good to see you, my friend. Igen? Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? Elmondjuk neki? Nem. I've never met Rookwood or Harlow. Nem mondjuk. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. Hát persze, ügyesek vagyunk, majd birkózunk egy trollal. In the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student.
I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? Ja, szóval igen, pletykás ez a nocsa. Find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Ja, szóval igazából ennyi. Csak elmondta a dolgokat. Távol. What's going on here? Muszáj megnézni. Igen, muszáj. Ez főküldetés. Ha? Fosztogatók. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Szóval amúgy minket keresnek. Na gyertek! Nem Lumos. Lumos. Gondolod, ebben nagyban megy a csata, erre nyomsz egy Lumoszt. Megint. Na majd más lesz. Lumos helyett. Imádom. És jönnek még. Ő már ilyen komolyabb dolog, érted? Ő megmutatja nekünk, hogy kell csinálni. Csak hát nem fog összejönni. Ez meg is halt. Most te következel. És most a duelist. Hova tűnt? Hello! Közelebb kell menni. Szuper. Mert ugye nem ér el addig a tűzgyújtós spell. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Egyéb info, ha most nem akar, na mindegy, de hogyha megölünk ilyeneket, embereket, meg goblinokat, akkor ugye dobnak kis zsákokat, és akkor abba lehet egy-két dolog, legfőképp ugye Galleon, meg Potion, de viszont ezeket nem nagyon fogom hajhászni, mert higgyétek el, nem fog kelleni Potion a játék közben. Vagyis hát szerintem legalábbis. Ha meg kell, úgyis ad a játék. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortioners. Tehát Victor Rookwoodsnak az ilyen emberei. But thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Szóval ő csak keresi az mindennyit, ilyen kutató munkát végez Merlin. I've taken to calling them the trials of Merlin. Lekapcsolatban. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas.
És akkor vannak ilyen puzzle-ök. Ezek a Merlin trial-ök. Merlin próbái. Ezekre kíváncsi, hogy hogyan működik. Erre kíváncsi. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Szóval Mallowsweet kell nekünk, és akkor a közepére rakni a szimbólumhoz. Hozott is magával. Hozott is magával Mallowsweetet. Ugye erről beszél, erről. És ugye ennek a közepére kell rakni a Mallowsweetet. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Igen. És akkor ezeket meg kell gyújtani. What should I do now? Incendio! The flames make the pyre sing. 3 darab van? Igen. 3 darab volt, csak azt hittem, hogy 4. Nagyon csodálatosan néz ki valóban. Ezt kellett csinálni csak. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. Szóval van egy csomó ilyen próba, amit ugye most megcsináltunk, de nem mindegyik ugyanaz, szóval, hogy ki kell találni, hogy kell megcsinálni őket. Tehát nem mindegyiknél ezeket kell meggyújtogatni, és akkor működik. De erről többet nem akarok mesélni. Igen, a gear capacity-t itt lehet fejleszteni a Merlin trial-ökkel, viszont az nem ez, hanem ugye mutatom. Ez. Szóval, hogy ebből mennyit tudsz elraktározni. Ezeket meg fel is vesszük. Amúgy lehet kezdjünk. Akkor itt is melyik a jobb? 33, 32, akkor ez, és akkor a többi. De ez meg 40-es, hello. Ez még maradhat is ez a kék egyébként rajtunk. Jó. És akkor következő az bent lesz. Ja nem, meg akartuk nézni, hogy akkor lehet broomsticket vásárolni-e, vagy sem. Tehát magyarul, az a baj, hogy angol a játék. Seprűt. Hogy tudjunk repülni. Aha, logged. Tehát még nem lehet vásárolni. Nem baj. Hát arra is rájövünk, hogy lehet fejleszteni a skill setet, vagy mit.
Az amúgy erre tényleg nem emlékszem. Még ezt az egyet megcsináljuk, srácok. Aztán folytatjuk. This cannot possibly be as difficult as it... Most fogunk ugye a növénytanórán részt venni. Az első növénytanórán. Mel, is she growing Punja's onion again? Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Mindenki kap valamilyen gyümölcsöt, vagy zöldséget, vagy mi, nem értem. Class, please welcome the newest rose in our garden. Fokhagymát kaptunk. Mindenki fokhagymát kapott, csak ő kapott valami tököt, vagy mit. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Hát igen. Accio. Mandragóra. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more. Ezt tudjátok, ez a sikítós növény. First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm. Ez jó hangos lesz. Azt a... Hogy lehet, nem egyszerre kellett volna kihúzni mindegyiket, hanem sorba. Előbb te jössz, és akkor nem lett volna ilyen hangos. Csak egy javaslat a tanárnőnek. Ja, hát igen, mondjuk így egyszerű. Nem kell fizetni a ablakért. Tessék. Te is fogsz tanítani valami spellt nekem? Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with Szóval kapunk egy asztalt, potting asztalt, they will take time to grow. amit kb. Soha nem fogunk itt használni, maximum az elején. Ő lesz a potting table-ünk. Az ideírás. És akkor ő kell a Wiggenweld Potionhöz. Ez kell majd hozzá. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld Potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Meghasználtam is. What say we branch out? Introduce you to a different sort of flora. The Chinese chomping cabbage. You'll find that some Kínai kafogókáposzta? to uses outside of a cauldron.
The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Here, dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Meg kell nézni ezt a kínai fogókáposztát, vagy mit. Hello. Viszont vele. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Ő is ott volt? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Here we are. Home of the Chinese chomp. Go on. Grab a few. Now, see that dummy? Mehet az összes. Cabbages at it. They'll do the rest. És akkor attack the target, azt írja, tehát vele kell. Tab. Hoppá. Kiválasszuk. És tab. Gyakorlatilag sebzi. Ez egy tök hasznos kis dolog egyébként. De nem feltétlen kell használni. Gyakorlatilag ez a gránát a játékban. My kind of plants, not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Vissza Garlic professzorhoz. Itt ki lehet menni? Akkor miért föntről mentünk? Na mindegy. That helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue. Nem ezért fogja megtanítani a Wingardium Leviosa-t? Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose. Vagy ha nem is most, akkor később. Mert ugye ez egy külön spell, tehát nem ugyanaz, mint a Leviosa. Az egy másik spell. Jó. Elmegyünk akkor is a Hogsmeade-be, potting lesz, ez most még nem kell. Elmegyünk akkor is a Hogsmeade-be, és megnézzük, hogy hol tudjuk. Mert valahol biztos, hogy tudjuk. Kezdjük itt. Ugye a spell, hát másik spell sort unlockolni. Biztos vagyok benne, hogy ezt valahol meg kell venni. A Merlin Trial-kell ugye a gear slotot tudjuk bővíteni, és valahol viszont meg tudjuk vásárolni a spell slotokat. Most vagy itt. Valamilyen spellcraft. Nem itt, de viszont eladjuk a cuccokat, amik rosszak. A pleasure doing business with you. Let me know if there's anything else I can do to help. Ugye akkor valahol missionben kell. Nem, mert ő meg a izét adja. Ollivandernél biztos, hogy nem.
Most esküszöm, hogy utána fogok nézni. De tudja, hogy valamit kell csinálni, és akkor az adja. Most kíváncsi vagyok. Igen, you can unlock more spell slots in the talent tree. Ja, talent tree. Azt még nem tudjuk használni, hanem majd később. Úgyhogy ez lesz az első legközelebb, hogyha játszunk. De most egyenlőre kapunk mindjárt egy bagoly postát, mert megjelent egy új ikon a térképen, de úgy néz ki, nem fogunk kapni. Azt jelenti, hogy majd innen tudjuk folytatni. Minden esetre rámentünk egyet.